Mellettünk csobog a dráva, alattunk surrog a gumi a tüköraszfalton. Előttünk megy kedvesünk, jókedvűen, mögöttünk a span. Szóval elég vidám ez a Dráva menti kerékpárút. A Dráva forrásánál vagyunk, az osztrák és az olasz határhoz egészen közel, de még az olasz részen. Innen indul a Drau-Radvég, azaz a Dráva menti kerékpárút egészen a horvátországi Varasdig tart, amikor a Dráva ugye belefolyik a Dunába. Ennek a karintiai szakaszát fogjuk most letekerni 4 nap alatt, körülbelül 250 kilométert. Budapestről Klagenfurtig autóval jöttünk, onnan pedig vonatoztunk Villachig, majd Dobbiacoig. Stazione di Dobbiaco. Itt vettük fel bérelt bicikliyeinket. A vasútállomástól mindössze 2 kilométerre van a Dráva forrása. Jó ízű! Se fossi qui dipenderei dalle tue tenerezze dette sul collo a bassa voce, ma lo sai, l'amore porta guai, si perde quasi sempre, c'è gente che facile non si riprende più. Nem mondom, hogy rossz. Jobb kéz felé a Dolomitok, bal kéz felé nagy legelő, középen meg az elég jó minőségű kerékpárút, azaz Radvég. Tempo trovando con l'auto meditazione, canto un po' nella testa. E mi rimetto ripulendo il mio salotto dal terribile ricordo che resta di te. Jöttünk 20 kilométert, itt vagyunk a határnál, és hol együnk egy jó olasz pizzát, hanem Olaszországban, még ezért betértünk ide még az utolsó pillanatban, és méghozzá egy úgynevezett határ border pizzát fogunk enni. Mi van a border pizzán? Nos, a border pizzán van paradicsom, mozzarella, szárított sonka, rucola és némi parmezán. Nagyon jól sikerült az a határpizza. Erről ennyit? Sotto in campo, so sind wir, a flotte Musik, wir bringen dir auf dieses Land des Sommers stolz. Sei echte Kärntner, kein Sommersulz. Hát az éjszaka ennek a sátornak nem kedvezett, hogy úgy mondjam, mert hogy gyakorlatilag teljesen beázott. És most megpróbálom valamennyire kitakarítani, hogy a következő este legalább még használható legyen. Sigo a los peregrinos por el camino, buscando mi destino, voy por el río que llega al mar. Lienznél csatlakozik be a hegyekből érkező vad ízel folyó, innentől a Dráva is meghízik. Az eddigi erős lejtők megszelidülnek, napfényes időben jön ki igazán a kerékpár túra derűs hangulata. Refrescan todo el viaje, devuelven al paisaje, junto a un fuego sagrado cantan hasta amanecer. Körülbelül 10 kilométerenként van ilyen frissítő, ahol különböző faragványok, ilyen fafaragványokból folyik a víz. Mai nap azért egy kicsit másabb volt, mint a tegnapi. Tegnap jöttünk 600 szintet lefele, zúdultunk le, mint a lavina. Hát igen, ahogy Lienz után egy 10-15 kilométerrel ereszkedtünk lefelé, érezhetően, ahogy Seves patakból kezdett folyóvá szélesedni a Dráva. Gyakorlatilag az apró bemelkedők miatt már hébe-hóba biciklizni is kellett az útvonalon, nem csak egy ereszkedés volt, hanem csak egy sima gurulás.
Az útnak ezen a részén számos hídon, gáton és partmenti városkán haladunk át. A vízpart természetközeli, az aszfalt utat felváltja a murvás salak. Villach városa az első igazán urbánus környezet, de nem bánjuk, mert a belváros nagyon derűs. Fejstric előtt a Dráva terebélyes víztározóvá szélesedik. Mellette fekszik kempingünk, ahol cseh túrázók mesélnek a bringa túra spontán tervezéséről. We don't have plans. Like usually we go like 80 or 90 kilometers per day so when it will be, we will finish. Like usually we sleep just like along the river. Yeah, we were swimming, you know, when you met us, like along the bridge. Yeah, it was nice. What was the water? Cold. A fejstrici kempinget másnap elhagyva alacsonyabb, de látványos sziklafalak között gurulunk. A Drávát feldúzasztják több helyen, hatalmas tavakat csinálnak belőle, és ilyen, hát elég magas gát tartja, szerintem minimum 25-30 méter magas gát. Bele sem merek gondolni, hogyha egyszer elengedi, akkor mi lesz itt. A túra egyik legszebb része egy keskeny földnyelv a folyó és egy halastó között Seidendorfnál. Big shake on the box, come moving. Big shake to the land that's falling down. Is a wind makes a palm stop blowing. The big stone fall and break my crown. There is a weight so long, so long, so long. You never wait so. Fölkermart városának szép partja után nem várt próbatétel kezdődik. Ó, basszus! Az emelkedő. Ez ma már a sokadik emelkedő. Elég meredekek. Na mindegy. Hoppá! Kicsit rázós is. Hát emelkedni kell. Méghozzá nem is keveset. Annyira, hogy le is szálltunk a bicikliről. Az út vége felé találkozunk magyar bringásokkal, akik megerősítik ezt. Kicsit könnyebbre számítottunk, hogy arra gondol, hogy a Dráva lefele folyik, és majd milyen könnyű lesz jönni. Hát azért alföldi embereknek volt egy-két vicces emelkedős szakasz, meg lesz is még. Azt gondolom, hogy ha valaki sima biciklivel akar jönni, akkor azért elég rendesen fel kell rá készülni. E-bike-kal azt gondolom, hogy ez teljesíthető. Megcsináltuk már a Passau-Bécset, Bécs-Budapestet, Balatonfelvidék, Villánykörnyéket, mindig más-más találjuk közülünk, hogy mi legyen a következő évi terv, és akkor most az idei lett egy Dráva túra, ami szintén egy gyönyörű túra volt. Beváltotta a reményeket? Be. Az osztrák-szlovén határig tartó 280 kilométeres útvonalat napi 75-80 kilométeres szakaszokra bontottuk.
főleg kempingekben laktunk és szupermarketekben vásároltunk, így elég jól ki lehetett jönni a pénzből. Lavamüntbe érkezve alig várjuk, hogy belevessük magunkat a kemping strandján a folyóba. Jövőre a szlovén-horvát szakaszon folytatjuk.